Üdvözlőnöket! Ismét itt van ez a rengeteget sort keverő téma, a koronavírus. Ami koronavírus január 15-én a kínai új évvel lépett fel a világba. Híres lett, nagyon fertőzik, száma eléggé sokan bele is haltak, nem annyira sokan. Szóval mit van a lényeg? Itt az a lényeg, hogy nagyon sokan ország a fertőzött betegeket hazaszállította 2-3-4 darabot, hogy be lehessen írni az egész országot, hogy koronavírusra fertőzött. És ezzel lehet, hogy bevitték a koronavírust. Meg ugyan, most pontosan ki tudja azt, hogy 2 hét után jelenik meg. Csak annyi, hogy a vírus egy pár hónap után bír mutálódni. Vagy pontosan senki sem tudja, hogy mikor is jelentkezik rajta a tünetek. Hogy nem lehet tudni, hogy mi történik. A koronavírussal a fertőzöttek mikor is fertőződik meg. Hogy elmutálódik a vírus az európai emberekre, jóval ragárosabb lesz, mint a kínaiakra nézve. Hiába zárják le a határokat, az nem megoldás. Legején kellett volna külön létesített helyre szállítani az adott állam polgárokat, és ottan figyelgetni, hogy kigyógyuljanak. Ha egyáltalán kigyógyultak. De mindenki tudja, hogy kezd a kínai kormány olyanná válni, mint az észak-koreaiak. Hogy nem mindent vallanak be a valóságot. És az van, ha azt hallatszódik, hogy már nem annyira terjed a koronavírus Kínában. Mert kevesebb minden, nekik ezt a látszatot kell tenniük, de mi a valóság, mennyi van eltitkolva, azt nem lehet tudni, látni előre. Mi is a valódi helyzet? Hiába van azt mondva, hogy a Kínában már nem annyira tombol a koronavírus. De mi a valóság? Egyáltalán tombol a vírus, vagy csak el van hallgatva? Ez itt nem fog semmikor sem a valóság kiderülni. Próbálják nyugtatni az európaiakat, hogy egy idő után a vírus elkezd magát el fog tűnni. Nézzünk ennek a valóságos tényezőjét, hogy mi is van, valójában, hogy is jelentkezett. Elméletileg van a Wuhan volt egy kikötő, és 30 kilométerre volt egy laboratórium, ahol voltak veszélyes vírusok. És elméletileg egy veszélyes vírussal egy pár denevér betört, megfertőződött, és majd megették az ott élő emberek nyersen a húsát. És így kapták el, így oszlódozott ki a vírus. Furcsa történet, ez is eléggé, mint minden, az a legfurcsább, hogy a legelején nem kellett volna visszahozni a állampolgárokat, hogy felessen regisztrálni az adott országokat, hogy ehány beteg szám van. De az is lehet, hogy ez a vírus már nem ugyanaz, mint a kínai. Minél tovább van a vírus, annál jobban mutálódik. Hogy nem lehet tudni azt pontosan, hogy mikor is lép fel, mikor is jelentkeznek a tünetek, lehetsz már csak egy hordozó vírusnak, és a többit megfertőződik tőled, pont 2 hét után, vagy előtte, vagy utána. Valósabban nem lehet tudni.
az vagy, vagy nem vagy az. Most mindenkit próbálnak arra összönözni, hogy ne menjenek sehova se, maradjanak otthon, és így elmenetleg el fog tűnni a vírus. Mindenki tudja azt, gondolom én azt, hogy az a vírus nem fog azzal eltűnni, hogy mindenki otthon van, és akkor nem oszózik tovább. Ma újabban már azt is van hangasztalva, hogy mossátok meg a telefonokat. Legyenek baktériumok. Most vannak ezek a kínai konténerek. Kínából jönnek át. Azt ott valaki lepucolja, lepermetezi őket egyesével. Átnézik, mi is van benne, mi is történik benne, mi is. Tehát nem nézik át rendesen. De itten pucolgasd a telefonodat, mert mostod a kezedet állandóan. Mindenki gondolja azt, van egy bizonyos kéznek egy védelmi rendszere, ami túlzott alkoholmosástól mosod le folyton, meg van, hogy hány napon, talán 10-re mosod, nagyobb kárt csinálsz a kezedben, mintha csak simán szappanna 2-4-szín megmosod. Hát kimarja a kezedet. És mindjárt a bőröd felsítődik, és jobban fertőződik lesz a koronavírusra. Ez vírushisztória kicsit olyan nagyon elvont cselekvés. Most olyan el vannak keveredve vele. De már késő mindenhez. Későn lett gondoltak rajta, hamarabb kellett volna. Ez egyrészt jó, a nagyobb százalékban az idősebbeket támadja meg direkt a vírus, így már is a legnagyobb 20. századi probléma, a nyugdíjasok ellátása, és már is már kevesebb nyugdíjas lesz, annál kevesebbet kell majd lesz az államnak a terhére nézve. A vírustól nem lehet elmenekülni, tovább fog tombolni, olyan csak bír. Hiába vannak ezek a YouTube, meg egyéb más közösségi oldalak, amik egyre jobban csökkentik a kockázatot. Na, az állami kell várni a megoldást, hát mindenki tehet arról, hogy ne kapja el a vírust. De az a kérdés, aki elkapja a koronavírust, idősebbek, hogy nagy százaléka, 90%-a, aki elkapja, az odezik, hogy mi történik vele, aztán, hogy hova fog jutni vele, mi lesz? És hogy érte le az életét, le. Mit is cselekedett? Más téma? Hát a koronavírus tombol Európába, megállíthatatlan. Ez így fog lenni. Köszönöm ismét a figyelmeteket, szevasztok!